végére a közép- és dél-amerikai utazásainknak. Innen már csak északabbra megyünk, illetve nyugatabbra, úgyhogy szeretnénk nektek egy kicsit összefoglalni, hogy milyen is volt nekünk ez az utóbbi 5 hónap, hiszen valamennyire azért végigkövettétek velünk, de szerintem biztos tudunk olyat mondani, ami esetleg kimaradt és érdekes lehet azok számára, akik errefele szeretnének eljönni. Kezdtünk először szeptemberben Mexikóban, aztán ott egy kicsivel több időt töltöttünk el, mint az összes többi jár. Utána átmentünk egy hónapra Kolumbiába, ott egy hónapot töltöttünk el, összesen 2 várost látogattunk meg, Bogotát és Medellyint. Ezután mentünk Peruba, Limába. Itt Peruban 2 hetet töltöttünk, 5 napot ugye a Machu Picchu megmászásával töltöttünk, illetve a többi időt pedig Limában. Lima után pedig átrepültünk Costa Ricába, itt magát San Josét, illetve az Atlanti, illetve a csendes-óceáni partvidéknek egy-egy városát néztük meg. Majd azután repültünk át itt a Panamába, ahol szintén egy hetet töltöttünk el. Úgyhogy kezdjük is azzal, hogy melyik volt a legjobb és a legrosszabb élményünk így országszinten. A legjobb élmény nekem Peru volt, még akkor is, ha megvoltak a maga negatív dolgai, de összességében nekem Peru volt így a legpozitívabb élményem. Panama is vetekszik egyébként, szorosan ő a második, bár itt ugye egy várost láttunk, tehát lehet, hogy egy kicsit elfogultak vagyunk, de ettől függetlenül ez a 2 volt nekem a top. Ami legnegatívabb volt, az sajnálatos módon úgyis Kolumbia lett, hogy zseniális élményeket tapasztaltunk Kolumbiában, viszont volt egy-két olyan élmény, ami nagyon rányomta a bélyegét így az összhatásra. Én a legrosszabbal kezdem, a Machu Picchu környékén tapasztaltam meg, de valószínűleg ez nagyjából egész kontinensen lehet, hogyha itt a helyiek turistát látnak, és más a tapasztalat csak az, hogy lehúznak mindenhol, ahol csak lehet. Ez volt a legrosszabb egyébként. Legjobbként, hát nem is tudom, azok a természeti tájak, meg helyek, amiket láttunk szerintem, mind Kolumbiában, mind Peruban, az szerintem nagyon máshol nem lát ilyet az ember. Nyilván hasonlót másmiatt igen, de ilyet nem. És hát, hogy mi is volt a kedvenc programunk, nálam egyértelműen a Machu Picchu. Nekem az az 5 nap az volt, amit én nagyon-nagyon régóta, tényleg gyerekkorom óta vártam, és olyan is volt, hanem még jobb is. Úgyhogy nálam mindenképp az volt a fő program, viszont ugye a teknősökkel úszás is, az Isla Mujeres, bármelyik szilárdos kirándulás, nagyon-nagyon zseniális élményeink voltak, de nálam a Machu Picchu az, ami kicsúcsosodik. Én szerintem nagyon nem tudnék ebből különbséget tenni a programok között, mert bárhol, amit voltunk, az nem egy átlagos, legalábbis európaiként nem egy átlagos időtöltés volt, tehát én nem tudok itt ezek között rangsortát tenni. Sokan kérdeztétek, nem úgy, de tényleg, hogy kipróbáltunk-e helyi kajákat, és hogy mik voltak a kedvenceink. Őszintén szóval én vegetáriánus vagyok, Dél-Amerikában nem jellemző annyira ez a vegetáriánus életmód, a vegetáriánus is csirkét jelent náluk leginkább, úgyhogy emiatt nem tudtunk annyira sok helyi kaját kipróbálni. Viszont amit kipróbáltunk, azok közül nekem a perui quinoa ételek volt a kedvencem. Annyira ízletesen meg tudják csinálni, hogy nálam az elvitte a prímet. Nekem a kajákkal mindig nehéz dolgom van, mert igazából ami ízlik, az ízlik és kész. Tehát ott elég nehéz szintén rangsorba állítani, de talán az autentikussága miatt, illetve az ízei miatt nyilván. Amit Peruba kóstoltam, alpaka étel volt az, ami a legjobban ízlet. Nyilván nem napi szinten enném, ha lenne, mert valaki nem díjazza, de gondoltam, ha már ott vagyok, akkor meg kell kóstolni. Mi volt az, amit nagyon szerettünk, és ilyen tipikus dél-amerikai, közép-amerikai, amit nem szerettünk, az az volt, hogy tényleg sok helyen nincs is kiírva például ár ilyen kisboltokban, hanem kvázi arcra megy de leginkább származási ország. Igen. És hogyha külföldi vagy és itt vagy, akkor más opció nincsen, csak hogy biztos, hogy rengeteg pénzed van, és emiatt ők ezt próbálják minél jobban elvenni. Viszont egyébként meg, ami nagyon tetszett, hogy hiába van sokszor, hogy ilyen kicsit ilyen félelmetes benyomást keltenek benned a helyi emberek, utána simán lehet, hogy szívből rád mosolyog, megkérdezi, hogy hello, mizu veled? Ugye mindig egy ilyen hosszú utazás kapcsán fel szokott merülni a kérdés, hogy tanultunk-e valamit magunkról. Én azt tanultam, hogy
hogy lehet sokkal egyszerűbben is csinálni. Annyira lazán kezelik az ilyen időpontokat, buszok vagy bármikkel kapcsolatban. Nekem elsőre ez bosszantó volt, viszont megtanultam, hogy lehet lazábban is, és jobban így élvezni az életet, és nem ilyen nagyon katonásan beszorítva élni. Amit én tanultam, az bár nem szeretem így megfogalmazni ezeket a dolgokat, az, hogy nekem kell a tervezés és a kiszámíthatóság valamilyen szinten. Ezt így jó volt felfedezni, még hogyha nagyjából azért tisztában voltam eddig is vele, de hogy most így azért ez fokozottan megjött, illetve hogy nem biztos, hogy tudnék hosszú távon 2 hátizsákból élni, amiből egy elektronika. És ugye, hogy Som is említette, mi ezt az utóbbi 5 hónapot ugye gyakorlatilag 2 hátizsákból élve töltöttük, ami nem mindig egyszerű, főleg amikor még plusz cuccokat is ugye kellett vásárolnunk, ami például ilyen nagyobb tárgy, mint mondjuk egy bakancs, akkor mondjuk nem volt olyan vicces, amikor ugye Costa Ricáról Panamába, bakancsba, hosszú nadrágba, pulcsiba repültünk át, csak hogy ugye azok foglalják a sok helyet a táskában, úgyhogy kénytelenek voltunk. És hogy egy kicsit így bemutassunk nektek ilyen rejtett gyöngyszemeket is, amit mondjuk lehet, hogy elsőre, ha turistaként ide látogattok, akkor nem találnátok meg. Hát szerintem mindketten kijelenthetjük, hogy ha ilyen témában kell beszélni, akkor a Szilárd és a túrái azok mindenképpen ajánlhatóak. Én pedig hát nem tudom, hogy ez mennyire rejtett, szerintem az, mert úgy kellett nekünk is utána kutatni, az, hogy ha mentek a Machu Picchura, akkor ne ezeket a befizetett kéztúrákat, hanem az erdei ösvényes kirándulás, az nekünk az egyik legzseniálisabb élményünk volt, nekem biztosan. Úgyhogy érdemes, én azt nagyon ajánlom, hogy inkább egy ilyen túrásabb útvonalon jussatok el oda, sokkal többet fog adni, mint az, hogy felültök, még ha nagyon szép is a vonat, és biztos az is nagyon szép tájakon visz keresztül, de hogy maga az élmény, hogy ott sétáltok a dzsungelben, a folyó mellett, a hegyek között, akár mellétek szegődve egy kutyával, az mindent megért szerintem. Ami meg a legrosszabb, vagy ilyen legnegatívabb élményt illeti, az nekem így a bankkártyás dolgok, hogy ugye egyrészt volt egyszer, hogy ellopták a bankkártya adatainkat, amire úgy derült ki, hogy valaki utána az USA-ban vacsorát rendelt magának, utólag is egészségére a mi számlánkról, de szerencsénk volt, tehát hogy tényleg csak egy ilyen nagyjából $30 összeg volt, és vissza is kaptuk, tehát hogy nagyon hamar visszakaptuk az összeget, de azért ez mindig egy kicsit ilyen meghökkentő, vagy egy ilyen sok élmény, amikor egyszer csak azt veszed észre, hogy valami olyan költés van a kártyádon, amit amúgy nem intéztél. Illetve ugye volt egy olyan is még Medellinben, az a mai napig is rendezés alatt áll, hogy megpróbáltunk pénzt kivenni ATM-ből, ahol kaptunk egy papírt, hogy nem volt sikeres, viszont az összeg levonódott a számlánkról, és ugye a készpénzt nem láttuk, szóval, hogy ez még mindig egy folyamatban van, hogy visszakapjuk a számlára a pénzt. Viszont összességében semmiért nem cserélném el ezt az 5 hónapot. Ez annyira sokat adott nekünk, és igen, voltak rossz részei, viszont annyival több volt a jó. Nagyon tudom ajánlani, hiszen megismered önmagad, egy másik kultúrát, élményt szerzel, tapasztalatot szerzel, és egyszerűen más ember leszel a végére, szinte kikerülhetetlen, hogy megváltozz egy kicsit. Ennyi volt ez a mai összegzéses videó, de ugyanakkor a kalandjaink még nem teljesen értek véget, úgyhogy még mindenképpen érdemes itt maradni velünk, és követni továbbra is a csatornánkat. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!